van hát? Hadd lássuk a csók nyomát! Kérem szépen, hiszen itt tulajdonképpen nincs látni mit. Nincs látni mit. A csókját elvitte. Na lám, ki hitte? Hi-hi-hi! Mi szép história! Ilyen az, amikor a játszó személyek sem látták azt, amit az előadást. Pataci Attila megérkezett, a csókokat átadta láthatatlanul. Sziasztok, jó napot! Régi kapcsolat, régi köszöntés. Ez már egy összeforrott gárda. Meglehetősen, igen. 94 óta ismerjük egymást, a Miss Saigon bemutatása óta, de Attila, mondja el az ő szemszögéből. Igen, hát ugye akkor még volt a Rock Színház, és az volt ez az egyik utolsó nagy-nagy dobás, Szegeden volt. Van egy műsorunk, amivel járjuk az országot, és ez az intelligencia, ez a szerénység, ez az alázat, ami ő benne van, én egészen biztos vagyok benne, hogy például ő soha ki nem beszél engem a hátam mögött. És onnan tudom, mert nekem se beszél ki másokat. Tehát nincs az a szituáció, amiben ki lehet őt hozni a sodrából, és esetleg ki lehetne belőle szedni olyan ordas pletykákat, amiket egyébként mások megnyomnak rajtuk egy gombot, és már is tódul. Tehát én nagyon-nagyon szeretem, túl az természetesen, hogy nagyszerű művész és nagyszerű kollega, ezeket a tulajdonságait én nagyon nagyra becsülöm. És Attila mit gondol Mooney-ról? Hát Mooney-ról? Én először is az, a hangja az fantasztikus, tehát elképesztő. Tehát egy prózából gyakorlatilag egy opera énekesnő kijön. A másik, amit nagyon-nagyon szeretek benne, az a hihetetlen őszintesége. Ezt biztos elmondják mások is, de ő soha nem kerülgeti a forró kását, és meg is mondta, hogy ő szereti ott helyszínen lerendezni, ami egy nagyon kínos dolog. Mert XY-nak föltenni azt a kérdést, hogy te most akkor miért mondtad azt, hogy? Miért lépted azt, hogy? Vagy tényleg úgy van? Tényleg így gondolod? Ez nem mindig, nem mindenki vállalja föl ezt a konfliktust. Például én sem. Ő fölvállalja, és nagyon jól csinálja, mert nem agresszívan, tehát nem megalázva a másikat, hanem mindig, gyerekek, ezt most zárjuk akkor le. Ha így van, akkor így van, akkor így tervezem én is a jövőmet, te is tervezd úgy, és kész. És ez nagyon-nagyon fontos, mert mindenki úgy járkál, sokan járkálnak úgy, hogy szinte a gyomruk így forog, meg mindenféle bajuk van, mert nincsenek kimondva a konfliktusok, kerülgetve van, és ezt például nagyon szeretem benne. És hát az, hogy nagyon megbízható kollega, ha ő azt mondja, hogy jön, és vállalja, akkor jön, és vállalja. És Mónika, igen, de említetted, hogy van közös munkátok, amivel most is járjátok az országot. Dobozos kakaós tejről akarok beszélgetni, a Népköztársaság útjáról akarok beszélgetni, és az egyes buszról, ami a körúton ment végig. Hál' Istennek már nincs azóta, igen. Szóval van nekünk egy örkény, egy percesekből és nosztalgia slágerekből álló műsorunk, Nézzünk bizakodva a jövőbe címmel.
és ez mindig nagyon nagy siker, és ezt nagyon szeretjük, és hoztunk is ebből egy dalt, hogyha lehet, akkor mi ezt el is énekeljük. De én előtte szeretnék neked egy ajándékot. Bizony, az ajándékot. De édesek, köszönöm. Ki vagy? Na jó, a csokok köszönöm. Után tessék fölkészülni a nótára. Igenis. Igen. Jó, szeretni bolondulásig. Mindenképpen a lazac készül, ott a dekupás technika ugyancsak, úgyhogy várhatnak még minket, és várhatnak rengeteg-rengeteg vendéget, de előtte. A dal, és aztán a hírek után jövünk vissza. Szeretni bolondulásig, de finom lenne, csak az a másik észrevenne, benne lenne. Tudom, ha egyszer átölel, utána úgysem engedel, magasban repülni volna jó valakivel. Szeretni bolondulásig, elolvadásig, elég, ha csókol márciustól februárig. Fantáziám kalandozó, te vagy talán a nekem való, valaki bolondulásig szeretni volna jó. Egy új kis dal a szerelemről, megint egy új kis dal, és megint erről. Ez a kis tolvajdalam ide lopózik halkan, és elcseni még a csöpp maradék nyugalmam. Szeretni bolondulásig, de finom lenne, csak az a másik észrevenne, benne lenne. Tudom, ha egyszer átölel, utána úgysem engedel, magasba repülni volna jó valakivel. Szeretni bolondulásig, elolvadásig, elég, ha csókol márciustól februárig. Fantáziám kalandozó, vagy talán a nekem való, valakit bolondulásig szeretni volna jó. Valakit bolondulásig szeretni volna jó.